Albrecht József, az Albrecht és Fiai Kft. Ügyvezető igazgatója Pro Urbe kitüntető címet vett át a város napján. A sport, a kultúra és a rászorultak támogatására mindig is nagy gondot fordított, mind a mellett, hogy szakmai tevékenysége is rendkívül fontos volt, és fontos mind a mai napig számára. 2001 óta folyamatosan támogatja Miskolc sportegyesületeit, 2004 óta pedig névadó szponzora az MVSC női röplabda csapatának. A mecénás személye példaértékű lehet minden miskolci, sőt nem miskolci vállalkozó előtt. Igazi lokálpatrióta tevékenység elismeréseként vált méltóvá a Pro Urbe kitüntető címre. Miskolciak vagyunk, lokálpatrióták vagyunk, és nem tudunk elmenni dolgok mellett, hogy az olyan eseményeket ne támogassuk, ami Miskolcnak a hírét viszi. Nem eredménycentrikusak voltunk mi soha, hanem az, hogy tömegbázisa legyen, hogy utánpótlásbázisa, hogy sportolási lehetőséget biztosítsunk a fiataloknak. Így esett a választás 2004-ben a miskolci női röplabda csapatra, az MVSC-nek a csapatára, azóta ez a kapcsolat folyamatos. Egy fél évre rá a Mincenti kórussal kerültünk kapcsolatba, és azt mondtuk, hogy hát tétlenül nem nézhetjük, hogy egy ilyen profi énekkar széthújjon anyagiak hiányába. Támogattuk mi hosszú időn keresztül a kosárlabdát is, aztán támogattunk különféle autósport eseményeket, különféle szakközépiskolákat. 3 évvel ezelőtt azt mondtuk, hogy nincs esztergályos képzés, úgyhogy bevállaltuk azt is, hogy most már elkezdtük a tanulóképzést. Én 1969-ben kerültem ide, azóta borzasztóra megszerettem ezt a várost, ez a több évtized nagyon összekovácsolt ebben a várossal engem. Úgy érzem, hogy most már igazi miskolci polgárrá váltam, a kötődés az most már úgy gondolom, hogy eléggé elválaszthatatlan.